Sziasztok! Üdv egy újabb, egyszerű és gyors videósorozatban. Ez most már a harmadik rész, és ebben a videóban vegetáriánus ételek lesznek csak. Gondoltam, ha már a múltkori videó az csak tésztás ételek voltak, akkor most legyen csak vegetáriánus. Remélem, hogy ez is tetszeni fog nektek. Eddig szerencsére nagyon szeretitek ezeket a típusú videókat, és igyekszem azért egy kicsit kreatívabb lenni ezeknél az ételeknél, de hát pont ez a lényeg ennek a videónak, hogy az egyszerű ételek is lehetnek nagyon finomak. Az első étel, amit készíteni fogunk, az egy gombapaprikás, és hogy egy kicsit kreatívabban közelítsük meg ezt a gombapaprikást, kétféle gombát fogok használni, barna csiperkét és laskagombát, illetve bulgurral fogom tálalni. Az elkészítési módja, én azt gondolom, hogy egy hagyományos gombapaprikás, annyi, hogy én most csak hagymát dísztelek le, tehát nem rakok bele plusz paradicsomot vagy paprikát, és akkor felszelem a gombákat, azt hozzáteszem, és egy ilyen lisztes, tejfölös havarást fogunk neki adni. Amivel kezdem, az most kivételesen a bulgur, hogy az mindenképpen jól megszívja magát és elkészüljön, mert a gomba az igazából nem azt mondom, hogy pikpak készen van, de hamar kész lesz, főleg úgy, hogy most egy szélesebb serpenyőben vagy ilyen lábosban fogom csinálni, hogy a gomba minél jobban felülethez érjen, és hamar ezt a vizet, amit ki szokott engedni, ezt kiengedje, hogy utána le tudjam egy kicsit pirítani, mielőtt elkezdem beízesíteni és felönteni vízzel, meg behabarni. Úgyhogy itt talán a leghosszadalmasabb rész az az, hogy a gombákat megtisztítom és felvágom, meg a hagymát is ugye fel kell vágni, de amúgy meg egy egyszerű étel. Úgyhogy nincs más hátra, mint hogy nekiálljunk, és mint mindig, ha esetleg új vagy itt, és nem tudod a szabályokat, én magamnak mindig egy stoppert elindítok, hogy biztos legyek abban, hogy ezt az ételt 30 perc körül, 30 perc alatt el lehet készíteni. Amit talán nem mondtam, és közben felvágtam, az, hogy ez 500 g csiperke és 300 g laskagomba, meg egy fej vöröshagyma lett felvágva, úgyhogy azt kezdem el majd ebben a serpenyőben, és akkor itt meg a bulgurt fogom mellette csinálni. Amit láthattátok, sikerült elkészíteni 30 percen belül, de amúgy főzés közben azon gondolkodtam, hogy egyáltalán ti mennyire szeretitek a gombát, mert szerintem a gomba is egy olyan megosztó étel, és lehet, hogy nem mindenki szereti, de mi nagyon szeretjük, és szeretjük amúgy kombinálni és különböző gombákkal ezt a gomba pörköltet. Amúgy nagyon szeretjük ezeket az enoki gombákat is, olyannal is csináltam már. Na de a lényeg, hogy most ez a kettő került bele. Remélem, hogy tetszett, hogy egy kicsit
valami twistet vittem be ebbe a gombapörköltbe, nagyon finom lett ízre, hisz közben kóstolgattam, hogy mennyire sós, vagy elég sós-e. Na de lényeg, hogy elkészült ez az étel, remélem, hogy tetszett, és akkor folytassuk a következővel. A mai napon hamis csilisbabot fogok készíteni. Azért hamis csilisbab, mert hús nem lesz benne. Amit fogunk beletenni, az kukoricakonzerv, babkonzerv, darabolt paradicsomkonzerv, és ezt jól összefőzöm, természetesen alaposan megfűszerezem különböző fűszerekkel, de mindent részletesen a leírásban megtaláltok majd. Egy hagymát fogok még előtte ledinctelni, és igazából amíg ez az egész ragú rotyog, addig van időm sajtot reszelni, mert majd quesadillát szeretnék belőle csinálni, vagyis vettem tortilla lapokat, és abba fogjuk beletölteni, és utána még külön lesütni, de úgy, hogy már benne van a reszelt sajt, és amíg rotyog, ismételten, tehát nem csak sajtot fogok reszelni addig, hanem egy salátát is összeállítok. Van egy ilyen vegyes salátamixem, és akkor hozzá csinálok egy egyszerű kis öntetet, hogy legyen valami saláta is ehhez az ebédhez, úgyhogy ebből fog állni, mutatom is akkor, hogy hogyan készítem. Hagyom most, hogy ez egy picit rotyogjon, mielőtt hozzáadom a kukoricát meg a babot, illetve mielőtt a babot meg a kukoricát hozzáadom, fogom most megfűszerezni ezt a paradicsomos alapot. A fűszerek, amik belekerülnek, az majoranna, oregano, fűszerkömény, chili, fokhagymagranulátum és egy kis piros paprika, meg természetesen sózom, borsózom, illetve, amit minden csilisbabba szoktam rakni, az étcsoki. Konkrétan csak az ilyen ételek miatt tartok itthon ilyen táblacsokit, étcsokoládét, hogy azt is belerakjam. Amikor egyszer elkezdtem, hogy csilisbabba étcsokit rakok, azóta nincs visszaút, úgyhogy tényleg tudom javasolni, de már azt hiszem páran írtátok máskor is, amikor csilisbabot csináltam, hogy ti is szoktatok bele étcsokit rakni. És majd amire még úgymond figyelek, hogy ne legyen túlságosan híg, tehát például most csak egy picit kiöblítettem a paradicsomos konzervet, de szerintem több vizet nem is fogok hozzáadni, hisz nem az a lényeg, hogy egy ilyen folyékony tölteléket kapjunk, hanem hogy szépen meg lehessen tölteni a tortillalapokat, és ne jöjjön ki belőle, miközben megsütöm a serpenyőben mindegyik oldalát. Na, az egyiket egy kicsit jobban megsütöttem, mint a másikat. Csináltam salátát, mint mondtam, meg egy kis öntetet hozzá. Mutatom majd azt is így külön, csak most ide a tányérra nem raktam rá, hogy kényelmesen fel tudjam emelni nektek. Ez egy egyszerű kis ebéd, de mégis finom és laktató a babnak meg a kukoricának köszönhetően. Úgyhogy remélem, hogy majd kipróbáljátok. Na de érkezem a következő recepttel. Ma egy olyan ételt fogunk csinálni, ami szerintem a tavalyi év egyik nagy kedvence volt nálam, vagy nálunk, mert ilyen újonnan felfedezett étel volt legalábbis számunkra. Ez nem más, mint ez a fehérbabos, citromos,
fehérboros, parmezános tészta, és lehet, hogy most így elsőre egy kicsit furán hangzik ez a különbözőféle hozzávaló, ami nem feltétlenül gondolja az ember, hogy esetleg összepasszolhat, de higgyétek el, nagyon finom, különleges, egyszerű tésztát kaptok. A vízforralással kezdjük konkrétan, és neki is állunk közben ennek a babos szósznak, mert kb. Amint kifőtt a tészta, kész is van ez az étel. Ami kell hozzá, az vöröshagyma, citrom, fehérbor, parmezánsajt, és amikor ezt a szószt elkezdem összeállítani, majd a tésztának a főző levéből is rakok bele egy kicsit, ettől is egy kicsit ilyen sűrűbb, szaftosabb állag lesz, illetve a babnak egy nagy részét egy kicsit így összenyomkodom. Úgyhogy fel is rakom a vizet, hogy forjon, és addig lereszelem a sajtot, lereszelem a citromhéját, felvágom a vöröshagymát, és mehetünk is a főzőlaphoz. Konkrétan fel is vágtam mindent, meg lereszeltem, amit kellett, és fel is forrt a víz, úgyhogy belerakom a tésztát, ami igazából bármilyen tészta lehet, ami nektek otthon van. Nekem most fuszili van pont megbontva, ez 2 adag. Ez kb. Ilyen 2 teáskanál reszelt citromhéj, és hát megmondom őszintén, most nem mértem le külön a parmezánt, de kb. Egy 4-5 evőkanál biztos, hogy van. Egy picit hagyjatok majd, hogy a tetejére tudjunk tenni a végén. És a fehér bort annál a fázisnál öntjük bele, amikor lepirult már a vöröshagyma, hogy legyen lehetősége az alkoholnak elpárologni, és csak utána adunk hozzá minden mást. Legyünk türelmesek, és hagyjuk, hogy a bor amennyire lehet, ne tűnjön el az összes folyadék, de amikor már nem annyira érzed ezt az alkoholos illatot, akkor már jó, és mehet bele majd a bab. Na hát, amit látjátok, kevesebb, mint 20 perc alatt elkészültem vele. Kevés ilyen étel van, amit ilyen gyorsan el lehet készíteni. Remélem, hogy egyszer majd kipróbáljátok. Már voltak páran, akik az előző videónál kommentelték, hogy megkóstolták, és hogy tényleg nagyon finom volt. Kíváncsi vagyok, hogy mennyien adtok neki esetleg esélyt. Na de mi ezt most jól megebédeljük, és érkezem a következő ebéddel. A következő étel az egy csicseri borsó curry, és igazából azért szeretem nagyon, egyrészt mert húsmentes, másrészt meg, hogy egy egyszerű fűszerezést kap, mint amikor ezt az indiai csirkés currymet csinálom, tehát tényleg a fűszerezése is egy kicsit visszafogottabb, nem annyira intenzív, tehát szerintem ezt azok is szeretni fogják, vagy szeretni tudják, akik amúgy szeretik az indiai ételeket, de néha félnek attól, hogy mennyire lesz valami fűszeres, vagy akár csípős is. Úgyhogy szerintem ez egy ilyen nagyon jó kis visszafogott vegetáriánus indiai étel, legalábbis én úgy gondolom. Tényleg nem áll sok mindenből. Csicseri borsó konzerv, egy darabolt paradicsomkonzerv, természetesen, ha szeretnéd friss paradicsomot is darabolhatsz fel hozzá, de én így szoktam csinálni, ledinsztelek előtte egy vöröshagymát, és akkor egy pár fűszer fog belekerülni, azt majd mondom, amikor elkezdem főzni, és köretnek meg baszmati rizst fogok feltenni, azt a rizsfőzőmben, tehát én azzal fogom kezdeni, mert az minimum 25-30 perc szokott lenni, míg a rizsfőző elkészíti a rizst, attól függ, hogy mekkora mennyiséget rakok bele.
Maga ez a csicseri borsó ragú, vagy nem tudom, hogy mondjam, ez már szerintem 15-20 perc után is készen tud lenni. A rizsre kell majd várjak, de amíg fő a rizs, addig nyugodtan rotyoghat, mert attól is csak jobban összeérnek az ízek. Tehát akkor vöröshagyma felvágva, rizs bekészítve, az ott rotyog a háttérben, és akkor a sóborson kívül, amit rakunk bele még fűszerek, az fokhagyma granulátum, igazából azért, mert most vettem észre, hogy sima fokhagymám nincsen itthon, na mindegy, akkor garam masala, sárga köri, kurkuma és fűszerkömény, és természetesen aki szeretne, csípőset is rakhat bele, azt én most nem fogok rakni kivételesen, úgyhogy a hagymát ledincteljük, és akkor fokozatosan mehetnek hozzá az alapanyagok, illetve a végén majd meglátom, hogy esetleg 1 vagy 2 evőkanál joghurtot rakok-e bele. Most amint láthattátok, egy kicsit összetördeltem a csicseri borsot, hát kb. A felét, tehát hogy legyenek egész darabok is, de egy picit összenyomkodtam, illetve most ennek köszönhetően egy pici vizet adtam még hozzá, tehát kb. Nem tudom, egy fél decit, hogy legyen azért szaftos, de most úgy döntöttem, hogy majd mindenképpen a végén rakok még bele görög joghurtot, vagy hát bármilyen joghurtot rakhattok bele, hogy még szaftosabb legyen, és igazából ezt most hagyom addig alacsonyabb hőfokon rotyogni, amíg el nem készül a rizs. Természetesen folyamatosan kóstoltam, és egy pici sót, meg egy kicsi cukrot is raktam bele. Általában minden ilyen paradicsomos alapú dologba egy pici cukrot szoktam rakni, hogy a paradicsomnak ezt a savasságát elvegye. És mint láthattátok, 2 evőkanál joghurtot is raktam bele. Nagyon jó illatok vannak, úgyhogy jó étvágyat nekünk, és érkezem az utolsó étellel. Az utolsó étel ebben a videóban az talán az egyik nagy kedvencünk, főleg, hogyha esetleg tésztás ételről van szó, vagy hogyha valami vegetáriánusat szeretnénk enni, és valamit gyorsan. Ezt már láthattátok a csatornámon, de szerintem már nagyon régen. Ez egy ilyen tepsis sült feta paradicsommal. Ehhez az ételhez én mindenképpen ilyen koktél, vagy ilyen datója paradicsomot, tehát ezeket a kisebb szemű paradicsomokat használnám, mert igazából csak megmosom és dobom is bele a tepsibe a feta sajttal együtt. Egy pici bors meg zöld fűszer kerül rá, sót én például egyáltalán nem rakok ehhez, mert a feta alapba sós, tehát inkább, hogyha már megsült és összekevertem mindent, akkor kóstolom meg, hogy elég sós lett-e, de eddig még soha nem volt az, hogy ne lett volna elég sós. És amivel kezdjük, az igazából a sütőnek a bemelegítése. Az nálam el tud tartani egy 5 percig, főleg, hogyha ilyen 200 fokra szeretném felmelegíteni, és amíg bemegy a sütőbe, az utolsó 15 percnél lesz az, hogy a tésztát is elkezdem főzni, egyszerre minden készen lesz. Én azt gondolom, hogy szerintem egy ilyen 20-25 percet lesz bent a sütőben egy 200 fokon, tehát
simán fél óra alatt el tudjuk készíteni. Ez a mennyiség ismételten, amit csinálok, ez 2 főre elegendő, de természetesen, hogyha nagyobb a család, akkor csak egy nagyobb tepsit kell fogni, és több tésztát kell kifőzni, és utána mindent összekeverni. Úgyhogy nincs is más hátra, mint hogy az utolsó ételt is elkészítsük. – 25 percnél járunk, de még nem állítom meg, mert a tésztának még kell egy 2-3 perc. Addig ezt itt összekeverem, és arra kell odafigyelni nagyon, amikor a paradicsomot összenyomkodjátok, hogy tud spriccelni, és az egyrészt nagyon forró, másrészt meg hát, hogyha fehér van rajtatok, mint rajtam, akkor az foltot hagy elég durván. Szóval tényleg óvatosan keverjétek össze. Ezt most, mint mondtam, összekeverem, megkóstolom, hogy mennyire sós, vagy esetleg valamit még szeretnék-e belerakni, és akkor utána mehet is bele a tészta. Ja, és végül egy ilyen 23-4 percet volt bent, 200 fokon légkeveréssel. Figyeljétek azt, hogyha kezd szépen barnulni már a paradicsom teteje, vagy akár a feta, és elkezdett szétesni a paradicsom, akkor igazából már jó is. És akkor ezzel az egyszerű kis tésztával búcsúzom is ebből a videóból. Remélem, hogy tetszett nektek. Én mindenképpen szeretném folytatni ezt a sorozatot, úgyhogy ha tetszik, lájkoljátok, írjátok meg, hogy melyik étel tetszett a legjobban, mit próbálnátok ki legközelebb. Kíváncsi vagyok nagyon. Addig is találkozunk a következőben. Sziasztok!